Jaj, ne. Ide figyeljél! Kérlek, ülj le. Inkább leülök. Te akkor mi nem beszéltünk még a dolgot, mi lehetünk volna beszélni? Nem, adtuk volna három, eltűnök a Látod, három. Mónika, ez van, hogy én nekem már a férjemmel ezért van a konfektus, ő miattak. Most még mindig nem megyek vissza hozzá. Mindenki van a három ideje, családja vagy József, neki. kérlek szépen, ülj át a Menjen, üljön át, levő Mónika, ne székbe. is lássam. Ülj át oda a székbe, jó. Mert nekem mindig azt mondtad, hogy... Kérdezni még anyától, hogy van. Én nem, soha nem beszél fel, innen De is most üzenem. kérlek szépen, te válaszolj, hogy mi volt pontosan. Hát ha visszagyű hozzám, akkor én mondom nekem, mindig hozzá. Na de hát pont akkor tudnám mérlegelni egyébként, hogy visszamenjenek. Na mondd meg. Na mondd Ha meg. megmondanád. Na mondd meg. Egyszer van vele. Viszonyom. Milyen viszonyod? Társi viszonyom. És látod? Zsuzsi, Na, ezt kérlek, most, ülj le. akkor ez most hogy jött ide? Eddig miért nem mondtad? Mindig azt csak anyád akarta. Ja, Istenem, ülj le. Igazi?